Köszöntöm Önöket, a Pécs TV híradóját látják, főbb híreink néhány mondatban. Napirendi pontok és viták, ülésezett a közgyűlés. Több pedagógust képezhetnek jövőre a Bölcsésztudományi Karon, ösztöndíjjal segítenék a leendő tanárokat Pécsett. Elismerés a megkülönböztetés elleni kiállásért, antirasszista díjat kap Nagy Bandó András. A helyi esélyegyenlőségi fórum létrehozása, pályázat Pécs új arculatának megtervezésére, csatlakozás a Magyar-Francia Kereskedelmi és Iparkamarához. Mindez csak három téma, amelyről Pécs közgyűlése döntött keddi képviselőtestületi ülésén, amely ez alkalommal sem volt mentes heves vitáktól. A testületi ülésen több aktuális szociális kérdésben született döntés. Így a pécsi többcélű agglomerációs társulás által fenntartott szociális és gyermekjóléti intézményekben emelkednek a térítési díjak az általános áremelkedés miatt. Szintén újdonság, hogy a települési önkormányzatoknak kötelezően létrehozandó helyi esélyegyenlőségi program megalkotásában résztvevő szervezetekből helyi esélyegyenlőségi fórum alakul. A közgyűlésen több napirendi pont érintette azt a kérdést, hogy a nemzetiségi tanács nagyobb szerepet kapjon a Pécsváros kiváló nemzetiségi tanulói és hallgatói díja cím elbírálásában. E látszólag egyszerű módosítás is vitát generált a testületben. A közgyűlés szünetében a Pécs Jövője frakció szövetség két tagja reagált stábunknak a mai ülésen történtekre. Ez a két előterjesztés ez igen pozitívan érinti a nemzetiségi önkormányzatokat, mégis a volt nemzetiségi tanácsnak, illetve egyéb képviselők, másik képviselők azzal szórakoztak, hogy maga a beszámolót, amit önállóan vállaltam, azt miért nem mondom el, mert miért kell nekik papíron olvasniuk? Szerintem megtanultak papíron olvasni. A politikus úgy véli, az elért eredmények magukért beszélnek, elég csak a városi nemzetiségek az egész évet átívelő gazdag program kínálatára gondolni. A közgyűlésen a város megújuló arculatára kiírt pályázat, továbbá az azt elbíráló testület élére kinevezett szakértő személye is vitát generált. A legnagyobb feszültséget az váltotta ki, hogy Zag Gábor alpolgármester módosító indítványában a grémium elnökének Böszörményi István szobrászművészt javasolta, akinek több akciója az elmúlt években nagy visszhangot váltott ki. Ágoston Andrea önkormányzati képviselő szerint az ellenzék felháborodása a testületre nézve méltatlan pillanatokat okozott. Visszautasítom az ilyen hangvételt, tehát hogy ne a Fidesz frakcióban ülő képviselők, és egyáltalán ne akarják ők azt eldönteni, hogy ki milyen. Ne adj Isten az, hogy ki milyen művész. Vannak olyan kategóriák, amikben ők el tudnak dönteni bizonyos kérdéseket. Ez nem tartozik oda. Az ülésen határoztak még fontos fejlesztési kérdésekről, így a Misina, illetve a világörökségi projektről, a város idősügyi koncepciójáról, valamint a Dénes Jödön telekvásárlási program újabb fordulójának kiírásáról. A közgyűlés munkájáról készült részletes összefoglalónkat holnapi híradónkban láthatják kedves nézőink. Átvállalja Pécs a vásárcsarnok bérlőinek többletterhét. Mint azt a mai önkormányzati közlemény írja, az elszabadult energiaárak miatt jelentős mértékben emelkedett a létesítmény üzemeltetési költsége, ami hatással van az árusok közüzemi költségeire is. A bérlők által fizetendő díj csak akkor fedezni a tényleges kiadásokat, ha a tavalyi üzemeltetési díjat a kétszeresére emelni az üzemeltető. A város vezetése a Pécsi Vagyonhasznosító ZRT vezetésével egyetértésben ezért úgy döntött, hogy az önkormányzat a többlet terhet a 129 bérlőtől idén az új vásárcsarnokban töltött első teljes évükben átvállalja, ezzel több mint 10,5 millió forint marad az árusok zsebében. Pécs önkormányzata egyébként nem csak az így kieső bevételt kompenzálja a PVH ZRT felé, de a teljes összeget is, amellyel 2022-höz képest megemelkedett a csarnok üzemeltetési költsége. Így 2023-ban az önkormányzat összesen 37,8 millió forintot biztosít a létesítmény megnövekedett energiaköltségeire.
Komoly szerkezeti átalakuláson esett át a Pécsi Bölcsészet és Társadalomtudományi Kar az utóbbi években, melynek következményeként változnak a beiskolázási tendenciák is az intézményben. Ez azt jelenti, hogy a karon jövőre nagyobb létszámban jelennek meg a tanárképzésben résztvevő hallgatók, míg a disziplinális diplomát adó szakokon csökkennek a keretszámok. A Pécsi Tudományegyetem országos szinten egyedülálló módon tanári ösztöndíjjal segíteni a pedagógusnak jelentkező hallgatókat. Mint az egész Magyarország területén tapasztalható, hazánk meglehetősen nagymértékű tanárhiánnyal küzd a köznevelés egyes szinterein, melyre a minisztérium központilag próbál megoldást találni. Bene Krisztián dékán helyettestől megtudtuk, a probléma orvoslásában a PTE bölcsészettudományi karának is szerepe lesz a jövőben, főként az egyes képzések keretszámaiban várható változás az intézményben. Ez az idei évben azt jelenti, hogy a bölcsészet és társadalomtudományi területeken ezeket a keretszámokat valamelyest csökkentették, ugyanakkor ezt jelentősen meghaladó mértékben a pedagógus területeken a keretszámokat jelentősen emelték. Ez minden bizonyal azt fogja maga után vonni, hogy a szerkezetben sokkal több lesz a pedagógus hallgató, és valamivel kevesebb lesz a korábban döntő túlsúlyban lévő bölcsész és társadalomtudós szakokon hallgató. Ez azt jelenti, hogy közel 1600 pedagógust kell beiskoláznia a BTK-nak, ami látva a szakma iránti érdeklődés hiányát egy külön kihívást jelent majd a kar számára. A dékán helyettestől azonban azt is megtudtuk, igyekeznek mindent elkövetni annak érdekében, hogy a pályát vonzóvá tegyék a hallgatók számára, és az elvárt számokat is teljesíteni tudják. Mi lokális szinten egy országosan és egyedülálló kezdeményezést hívtunk életre, mégpedig egy tanári ösztöndíjat. Ez azt jelenti, hogy azok a hallgatók, akik első helyen jelentkeznek hozzánk és felvételt nyernek valamelyik tanárszakunkra, azok évente kapnak 200 ezer forint plusz ösztöndíj támogatást, valamint amikor végezni fognak majd 5 év múlva, akkor egy plusz 400 ezer forintos pályakezdési támogatást, tehát összesen mintegy 1,4 millió forintot fognak kapni. A dékán helyettes hozzátette, a disziplináris diplomával rendelkező hallgatók számára is egyszerűsödik majd a pedagógus képesítés megszerzése, illetve a már meglévő tanárok is könnyebben és ingyen képezhetik tovább magukat a karon. Ez azonban nem azt jelenti, hogy bölcsészszakos hallgatókra ne lenne továbbra is szükség a piacon, ezt a kar hallgatói munkaerőpiaci utánkövetése is bizonyítja. Két díjjal is gazdagodik a tavasz folyamán Nagybandó András. Márciusban Radnóti díjban részesül, melyet a Magyar Ellenállók és Antifasiszták Szövetsége ad át minden évben 12 jelölt számára. A kirekesztéssel szemben kiállóknak odaítélt antirasszista elismerés mellett Szeged városa is jutalmazni szeretné a humoristát. A Magyar Ellenállók és Antifasiszták Szövetsége múlt hétvégén jelentette be idei díjazottjait, akik között Nagybandó András humorista íróneve is szerepel. A Radnóti díjat minden évben március 21-én adják át az Antirasszista Világnap alkalmából olyan személyiségek, illetve közösségek számára, akik kiállnak a kirekesztés a rasszizmus ellen. Nagybandó András úgy véli, eddig életműve nyerhette el a bizottság tetszését. Amiért kapom, az nagyjából annyi, amit tettem az életem során. Szokták mondani, amit leteszel az asztalra. Nem mindent asztalra teszünk le. De az biztos, hogy valami fajta tisztességes, normális élet, amiben a közösségnek szerepe van. Tehát, hogy teszek azért, hogy a tolerancia működjön, az egymás megértése, benne lehet a hajléktalanokkal együtt töltött 3 hónapom. A sokoldalú művész a Radnóti díj mellett egy másik elismerésben is részesül, mivel pályája Szegedről indult, a Város Pro Urbe díja jutalmazza, melyet Bandó május 21-én vehet át. Január 1-től változtak a végrehajtási eljárásban a jövedelemletiltás szabályai, ami kedvezően érintheti az adósokat. A havi jövedelem nem végrehajtható része a jelenlegi 28.500 forintról 60.000 forintra emelkedik, az összeghatár pedig, ami fölött a munkabér korlátlanul végrehajtható, az eddigi 142.500 forintról 200.000 forintra nő. Inkasszó. Azt a jövedelemletiltás jelenti, melyet az adózó bankszámlájáról szedhet be a bíróság vagy végrehajtó. A letiltás azonban csak bizonyos feltételek mellett és bizonyos mértékig hajtható végre, melynek szabályai 2023-ban megváltoztak.
Ennek értelmében a havi jövedelem nem végrehajtható része a jelenlegi 28.500 forintról 60.000 forintra emelkedett, az összeghatár pedig, ami fölött a munkabér korlátlanul végrehajtás alá kerülhet, az eddigi 142.500 forintról 200.000 forintra nőtt. Barlai Krisztina, a NAV Baranya megyei sajtóreferense, stábunknak azt is elmondta, mit jelent a mentesség, és mely jövedelmek mentesülnek a letiltás alól. Idéntől már nem az öregségi nyugdíj legalacsonyabb összegéhez viszonyítjuk 28.500 forinthoz a mentességi értékhatárt, hanem hogyha valakinek a fizetése meghaladja a 60.000 forintot, akkor 60.000 forintig mentesül a jövedelem letiltás alól. Letiltás alól mentesül még például az anyasági támogatás, a rokkantsági járadék, a fogyatékossági támogatás, a tartásdíj és a nevelői díj is. A NAV nem küld egyenként külön értesítést a változásokról, a munkáltatóknak és kifizetőknek január 1-től automatikusan az új szabályokhoz kell alkalmazkodniuk. Arra oda kell figyelni, hogy január 1-től már az új szabályokat kell alkalmazni a folyamatban lévő ügyekre és a 23-ban indult jövedelemletiltásokra is. Abban az esetben, hogyha az új jogszabály módosítások miatt változik a tiltható összeg, akkor erről adatot kell szolgáltatni az adóhivatal felé a VH jóv elnevezésű nyomtatványon. Amennyiben a letiltásokkal kapcsolatban az adózóknak vagy a munkáltatóknak kérdésük merülne fel, segítséget kérhetnek a NAV ügyfélszolgálati irodáiban, vagy az ingyenesen hívható 1819-es telefonszámon. Meghosszabbítja március 23-áig mentőakcióját a Pécsi Harmadik Színház. Mint arról korábban mi is beszámoltunk, a teátrum átmeneti gazdasági ellehetetlenülése okán január végén fordult a közönséghez támogatásért. A gyűjtés során eddig mintegy 6 millió forint folyt be a szükséges 20 millióból, köszönhetően magánszemélyeknek és a művészeknek, mint például Nagy Bandó András, akik fellépésekkel, illetve azok bevételével járulnak hozzá az akció sikeréhez. A támogatási kampány láthatóságának segítségére a teátrum színészei is összefogtak, ebből további események születnek majd az előttünk álló hetekben. Híradónk végén néhány szó az időjárásról. Szerdán jobbára derült időnk lesz, a csapadékra nem kell számítani. A legmagasabb nappali hőmérséklet 16 fok körül alakul. Önök a Pécs TV híradóját látták, köszönjük megtisztelő figyelmüket, friss hírekkel legközelebb holnap, ugyanebben az időpontban jelentkezünk, majd viszontlátásra!